A Barcsi Orfeum Társulat főbemászó dallamaival vette kezdetét a Szépkorúak őszi gála műsora. A Városi Sportcsarnokban rendezett ünnepségen idősek daloltak és szavaltak verseket társaiknak. Néhány melódia után Pünkösd Márton, a Nagyatádi Kulturális és Sportközpont igazgatója köszöntötte a megjelenteket, majd Orma István szólt néhány szót a nyugdíjasokhoz. Valamennyi nagyatádi nyugdíjas művészeti csoportnak köszönöm szépen, hogy az elmúlt időszakban a város rendezvényein, programjain részt vettek, hogy a produkcióikkal színesítették, gazdagították a város életét, a nagyatádiaknak programot adtak, és igazán színvonalas és szép műsorukkal hozzájárultak a város kulturális életéhez. Valamennyi csoportnak köszönöm szépen a közreműködést a rendezvényeinken. A polgármester gondolatai után a 98 éves Takács Józsefné lépett a közönség elé, aki Vörös Marti Mihály művét szavalta el az ünnepségen. Bözsi néni korát meghazudtolva kívülről mondta el a Szegény asszony könyve című művet. Az őszi napfény nyugdíjas egyesület erdélyi népdalokkal készült az eseményre. A dalok után a Bajtársi Egyesület tagja Paulin István mondta el Vörös Marti Mihály Fóti dal című versét. Vidák Tiborné egy magyar népmesével örvendeztette meg a hallgatóságot. A rendezvény folytatásában a férfiak kapták a főszerepet, akik bordalokkal készültek a Szépkorúaknak. A vidám percek után az őszi napfény nyugdíjas egyesület sárközi táncát tekinthették meg a jelenlévők. Az őszi napfény nyugdíjas klub egy dalcsukorral lepte meg a nagyatádiakat. A tánclépésekkel színesített produkció után a Bajtársi Egyesület tagja, Mózes Béla mondta el Márai Sándor Menj mel az angyal című versét. A New Yorkban írt művet követően katonadalokat adtak elő a Szépkorúak. Stoff Zoltáni, az őszi napfény nyugdíjas klub tagja, Sós Margit, Kisunokám mi leszel című versét szavalta el. A rendezvényre a Cérnagyári nyugdíjas klub is műsorral készült. Az idősek egy vidám dalcsukorral ajándékozták meg a közönséget. Az őszi napfény nyugdíjas egyesület két táncot mutatott be a nagy érdeműnek, leánytáncokat is hatalmas tapsal jutalmazták a jelenlévők. Varga Lászlóné a Csárdás királynő című operett népszerű betét dalát adta elő, aki nem csak megtapsoltatta a közönséget, de többeknek a lába is járni kezdett az ismert dal hallatán. Gyurdi Géza Csak egy éjszakára című írását Trefeli Nándorné hozta el a rendezvényre. A dalok és versek mellett egy kávéházi beszélgetésbe is belehallgathattak a jelenlévők Farkas Béláné és Tóth Jánosné a Cérnagyári nyugdíjas klub tagjainak segítségével. A tréfás jelenet után az Opsitos Dalárda szüreti mulatságra hívta az időseket, akik egy új koreográfiával is készültek az eseményre. Mai alkalommal is nagyon szép gazdag műsorral leptek bennünket a nagyatádi Szépkorúak. Immár második alkalommal ebben az évben, tavasszal a Nagyatádi Tavaszi Fesztivál keretében indítottuk el ezt a kezdeményezést, és most ősszel az őszi gálára került a sor itt a Nagyatádi Városi Sportcsarnokban, amit ismét egy nagyon rövid időre igazi művelődési házzá varázsoltunk, igazi színpadi körülmények között léphettek fel azok a művészeti csoportok, amelyek az intézményünk keretein belül dolgoznak, és nagyon-nagyon lelkesen készülnek valamennyien közösséget tulajdonképpen az élteti, hogy a közönségnek meg tudják mutatni azt, amit tudnak, tanultak, amivel készültek. A gála műsor végén ismét a Barcsi Orfeum Társulat játszott a jelenlévőknek.
Az intézményünk is megajándékozta a nagyatádi szépkorúakat ez alkalommal, és azt hiszem, hogy a választás is egészen jól sikerült. A Barcsi Orfeum Társulat a 30-as, 40-es évek budapesti hangulatát varázsolta, igazi kávéházi, igazi orfeumi hangulatot teremtve. Nagyon jó érzéssel láttuk, hogy közel 2,5-3 órán keresztül itt volt velünk a közönség, és nagyon jól érezte magát. Viszonylag könnyű dolgunk volt ma, mert az a generáció ült itt, aki fiatal korában ezt a fajta zenét, ezt sokat hallhatta még azért rádióban, tehát itt a beat zene, meg a pop rock zenei nagy hullám előtti zenékről van szó, ami és ennek az évjáratnak, ezen korúaknak közelebb állt a szívéhez talán, mint a maiaknak. Úgyhogy hálásak voltak, és örülök, hogy tetszett nekik, pedig egy jó kétórás gálaműsor után még itt ülni, és ilyen türelmesen, lelkesen megvárni a műsorunkat, nagyon szépen köszönjük. A 30-as, 40-es évek slágerei után egy bálban is részt vettek a szépkorúak, ahol késő estig rophatták a táncot a rendezvény résztvevői.